2018. június 19-e van, kedd, és indulunk lefelé a kikötőbe. Méghozzá azért, hogy elérjük a Korcsulára induló 8 órási kompot. Az a helyzet, hogy a kilométer órát azt később kapcsoltam be, ugyanis mikor elindultunk, elfelejtettem, úgyhogy egy pár kilométer lemarad innen az elejéről. BC-kép most veszik meg a jegyet, aztán pedig kitekerünk valahova oda, ott megvárjuk a kompot. Ott bent a városban eléggé fújt a szél, de itt úgy látszik, nagyobb szélcsend van. Itt van a jegyünk, 16 kuna felnőtt és 16 kuna biciklis jegy. Összesen 32-be került, ez csak oda, csak az oda útra szól. Mint kiderült ott a már tegnap is mutatott szigeten, ami egyébként a Sestrica nevet viseli, vagyis hát ez így helytelen, mert az a két sziget, bal oldali, amin a világító torony van, mert hogy ez egy világító torony, nem kell volna ilyesmi, az a nővér, közben pedig megjelent a kompunk is, ott van a távolban, az ott. És innen most látszik a Badia sziget tetején lévő, hát nem tudom, hogy mi az, most van ott kápolna is, meg monostor is, nem tudom így kivenni a kijelző, hogy az mi lehet, de mintha innen egy kis kápolnának látszana. Úgy néz ki, csak hát ugye nagyon messze van, szabad szemmel nem bírom kívánni, hogy mi lehet az a komp meg. Hol van, nem is látom hirtelen, közben egyre közeledik. Elég lassacskán, de közeledik. És már egészen itt is van, mindjárt el a parkolóhelyére. Ide fog beállni. Már nyitja is a lejáratot. Ezzel az utazással fogják kompenzálni az előbb egyre kiadott pénzünket. Mutatom élőben a dokkolást, már hogyha valami hallatszik a széltől. Vannak azok a kötéldarabok. Ez igen, jó hang volt. Azokat oda tologatják, és azokon jönnek le az autók. Már el is indultak. Fent vagyunk a kompon, kocsikkal még most kezdik feltölteni. És majd mindjárt felsétálunk fentre, szétnézni egy kicsit. Hát innen a korral kis papírt meg elfelejtettem kihajítani. Éppen most futunk ki a kikötőből. Fordul ki a komp, fel is csukta hátul a rámpát. Ott a kikötő, onnan startoltunk el. És egyébként most jut eszembe, hogy én meg elfelejtettem kikapcsolni a kompjútert, úgyhogy kicsit csalunk, mert benne lesz a kompót is a videóban. 12,5 km per órás sebességgel teperünk éppen kifelé a kikötőből. Bécék közben visszajöttek, felmegyek én is, szétnézek egy kicsit. Persze csak, hogy csináljak egy videót, majdnem sikerült elesnem. Felsétálok ide a legmagasabb szintre. Hát jobbra tőlünk
Itt van Badia szigete, ugyan azt megkerülve ott a végét, ott fogunk bemenni a kikötőbe. És akkor hátul meg ugye Korcsula szigete látszik. Úgy látszik, mindenki előre ült, hátul nincs senki. Innen látszik, milyen szépen húzzuk a csíkot. Nem túl sok autó jött most fel, szerintem odalent el vagy 10 pár darab. A jó 3/4 üres a kompnak. Én azt nézem, mekkora nagy csillagfejű csavarokkal vannak ott lefogatva a padlólemezek. Na persze, ez természetesen csak vicc volt. Ott a kipufogója a kompnak. Itt jobbra tőlem, fönt a kabin. Milyen kabin az? A vezetőfülke, hirtelen eszembe se jutott. És ez lenne a Sveti Krishevan, vagy valami ilyesmi Krishevan. Igen, jó habzik a víz. Hát látszik, ha a kémény füstjénél átnézünk, hogy mennyire meleg levegő jöhet ki, ott hullámzik minden mögötte. Mármint ezt most nem úgy mondom, hogy a tenger hullámaira gondolok, hanem hogy a levegő hullámzik a hő, ahogy csapódik ki. És ha valaki ezt nem tudná, akkor nem szabad szemetet haingálni a tengerbe, hanem oda kell beledobálni abba a kukába. Bár mondjuk ennek magától érthetődőnek kellene lennie. Egyébként van ott bent valami fedett rész is, de oda most én nem megyek be, hanem helyette megyek és leváltom Bécit, hogy jöjjön fel még ő is kicsit nézelődni. Majd lentről az ablakból megcsinálok még pár videót, ahogy éppen kötünk kifelé. Vagyis jobban mondva, hogy befordulunk majd ott a kikötőbe. Megint feljöttem ide, pár kép erejéig. Szerintem oda fogunk majd ráfordulni, ha jól gondolom, már csak az ott várakozó kocsisorból ítélve. Ott valami hajó, hát valami száraz dokszerűség, vagy valami rakodó daru lehet. Nem tudom, hogy hajók kiemelésére is alkalmas, vagy csak árurakodásra, na mindegy, nem is lényeg. Ott jön mögöttünk két hajó, kihasználva a farvizünket. Itt vágtunk egy kanyart, szerintem látszik így a utánunk hagyott fékcsíkból. Van itt alattunk egy mentőhajó is. És akkor hát ott ilyen két beállós dokk. De látom, oda fogunk beállni, ahova tippeltem az előbb. Itt fog befelé mögöttünk ez a vitorlás. Bár most úgy hallom, hogy valami igen erős, hangos dízelmotorral jön. Ott mögötte a motorcsónak. Az olyan, mintha csak vontatná, nem? Na mindegy, nem tudom. Ott jön valami kisebb jaktocska is. Mindjárt dokkolunk, de azért még megmutatom ott háttérben a Sveti Ilie vonulatai. Itt tőlünk balra a Badia sziget, a többi kis szigetekkel. És akkor innen még meg tudom mutatni a... Mindjárt közelebb megyek oda. Itt szóval innen még meg tudom mutatni a... Hát ez valamilyen ipari rakodó, vagy hajódok, vagy ilyesmi, már az előbb is mondtam. Nem tudom, mindegy. Majd még ott is van valamilyen régi lepukkant traktár épület. Sőt, itt a komp kikötő bal oldalán is valami nagyon lepukkant traktár épület van.
Na de most már gyorsan tipli lefelé. Hoppá! Én voltam az utolsó. Szerintem álljunk meg itt jobb oldalt, megnézem a térképet. Oda álljunk be, oda megállni tiloshoz. Rögtön egy kis hegymászással indítunk a kikötőből. Hát itt van az óvárosig szerintem pár kilométer. Mármint nem emelkedőre gondolok, hanem útra. Persze lehet, hogy emelkedő is. Itt lehet elmenni Lombarda felé balra, de mi megyünk tovább az óváros felé, úgyhogy követjük itt a főútvonalat. Jobbra lent már látszik az óváros, azaz látszana, ha nem lenne itt ez a sok bokor. Innen talán látni. Na most. De majd úgyis megnézzük fentről, sőt szerintem van itt egy kis parkoló is. Mit történt? Megállt fotót csinálni. Szóval akkor mutatom innen, innen látszik az óváros. Szinte teljes egészében. Majd mindjárt lemegyünk. Hát valahol ott fogunk menni, és akkor ott el jobbra. Ott a bástya mellett, hát az csak egy bástya marad, mert itt van a tetején egy ágyú, vagy kettő is. Ott mellette fogunk az úton elmenni, és akkor megkerüljük körbe az óvárost. Ott fönt van egyébként a Szent Márk katedrális. Ez itt megközelít a katornára. Egész szépen látszik innen. Jobbra mellettünk itt a kikötő, és itt pedig már közvetlenül előttünk az óváros. Itt elmegyünk majd jobbra. Itt van mellettünk a Minden Szentek tornya, és látszik a városfal is. Hát ebből a toronyból ennyi maradt meg, úgy tudom, hogy eredetileg magasabb volt. Ugye ezt mutattam fentről, ennek a tetején van a két ágyú. Éppen most futott ki innen az a nagy hajó, és akkor meg most meg az a terv, hogy itt fölmegyünk, és akkor megpróbálunk itt a városfal falon belül körbe menni az óvároson. Remélhetőleg biciklivel megoldható. Egyébként 9.22 van, és eddig a kompozással együtt 9 kilométert jöttünk. Na persze ebből még le kell venni a... Mármint úgy értem, hogy le kell venni a kompozást, de hozzá kell adni, amit a... amikor reggel elfelejtettem elindítani az órát, úgyhogy hát majdnem megállban van. Hát az útminőség elég ramagy, lehet, hogy még a középkorból maradt itt ez is, de járható biciklivel. Mutatom még egyszer mellettünk a kikötőt, és akkor itt fent is vagyunk a Minden Szentek tornyának a tetején, itt a két ágyú, amit mutattam mindjárt. Na most nem is kettő, van három. Mindjárt megállunk. Egy fotó erejéig. Ez az ágyú csak ilyen kis szar, de azzal már azért oda lehetett döngetni ott az ellenséges hajóknak. Szerinted hány kiló lehet egy ilyen ágyúba? Ezt elég volt mozgatni is. Mindjárt belekukkantok a csövébe. Hát, tele van szeméttel. Innen fentről jobban látszik, hogy már csak az alapfalai állnak a bástyának. És szerintem ez lehet itt mellettünk a Minden Szentek templom. Már csak a nevéből ítélve, ugyanis ugyanaz a neve, mint a bástyának. Úgyhogy ilyen egyszerű fordítás alapján szerintem ennek a templomnak az lehet a neve. Most tulajdonképpen itt a városfalon tekerünk végig. Mutatom itt oldalt. Itt van előttünk a Zakrian bástya. Látom fent, mintha valami kiállítás lenne benne. Hát ez egy ilyen félkör alakú bástya. Közben mutatom arra felé a
kilátást. Picit itt meg is állok szerintem. Innen lehet talán jó videót csinálni. 1478 és 85 között épült védelmi céllal. Közben mutatom a másik bástyát itt. Ez itt a Bokár bástya, vagy más néven Barbarigó torony. Ez gyakorlatilag úgy néz ki, mint a másik. Csak egy olyan kis híd köti össze a óváros belső részével. Itt van jobbra a másik kikötő. Hát itt inkább ilyen vitorlások szoktak állomásozni. Mint például ez is itt. Mondjuk nem tudom, hogy ez mikor használt utoljára vitorlát. Mert szerintem ezek is motorral megvannak már hajtva, nem? Csak ilyen dísz. Ott van a vitorla rajtuk becsomagolva, de lehet, hogy ez már csak ilyen díszként használt. Bár mondjuk lehet, hogyha kimegy a nyílt tengerre, akkor felrántja a vitorlákat. Egész kényelmes kis bőrkanapé van ott rajta hátul. Nem néz ki rosszul. Itt a kikötő végénél itt van a tengeri kapu. Itt egy ilyen lépcsőn keresztül lehet fölmenni. Kicsit közelebb sétálok, már megnézem itt ezt a szökőkutat, messziről nem tudtuk eldönteni, hogy mi van itt a közepén. Hát úgy látom, hogy egy béka spriccolná itt a vizet a levelek közül. Van itt pár sárkány is. Hát itt lehet bemenni az óvárosba. Felsétálok, de csak azért, hogy bepillancsak ide. Most nyitnak az üzletek. És itt indulnak felfelé lépcsők, ott úgy látom középen valami építkezés van. Hát ott a ledobó, hát itt lesétálok a másik lejáraton. Ott is van egy érdekes szobor, csak így mutatom. Lehet, hogy itt már meg ki kell rakni a videó alá a 18-as karikát. Sőt, erre még 20-ast is. És akkor ugyanezen a vonalon maradva mutatok még egy ilyen szobrot. Az előbb állt meg itt ez a hajó, leszállt róla egy csomó ember. Közben mutatom itt a... Szerintem ez lehet itt a városi lodzsa. Mármint így a boltívekből ítélve. Ott pedig a nagy grófi torony. Van egy kicsi is, az most ott a pálmafától nem látszik, de majd mindjárt picit odébb sétálok. Az pedig a kis grófi torony ott fent. Béci megvár minket a kikötőben a biciklikkel. Mi meg addig itt gyorsan körbe sétálunk Marcival. Ez a lépcsősor vezet az óvárosba. Mármint úgy értem, hogy ez a fő bejárat. Előttünk itt a nagy Revelin erőd. Ez védte a lépcsősort. És hát ott majd egy picit feljebb érünk. Ott a pálmafák és az épület között. Hát, talán innen látszik a legjobban. Ott, az ott a kis Revelin torony. Az meg gondolom segítkezett neki a védelemben. Jól el vannak már itt poppa a kövek. És itt látszik a fő utca. Jó széles. Tulajdonképpen ez határozza meg a városnak az alapját, erről ágaznak le jobbra és balra a kis utcácskát. Ha nem tévedek, akkor ez itt a Hómadonna kápolna, amit még annó a törökök feletti védelem, vagy győzelem emlékére emeltek. Nem megyek be, csak így bekukkantok. Itt vele szemben van a városháza, és akkor mutatom még az erőd belső oldalát is. Van ott egy szép kis szoborfülke, szobor nincs benne már, de gondolom valamikor az is volt. Elindultunk itt fölfelé a fő utcán, és akkor itt lesz nem sokára a főtér. Nincs egymáshoz szemben egy adott saláza. Majdnem meg is van. Lássad ebbe.
Itt van még egy kis kápolna. Hát ennek én most így hirtelen nem tudnám megmondani a nevét. Hát ide most besétálok, itt nincs senki. Hogy megmutassam a belső részt, meg az oltárt. Hát itt van valami leírás is, de hát én ebből nem veszek ki semmit. Gondolom horvátul van. És itt meg olyan, mintha valami sírok lennének, de... Mármint így a címerekből ítélve, de hát ez nem biztos. Mutatom a feliratot is. Ott is egy címer. Itt viszont egy név is van, úgyhogy lehet, hogy mégiscsak valami sír volt. Itt jobbra látható a Püspöki palota. Valami múzeum is van most bent. Ez a másik, ami itt fel van éppen állványozva, ez az Árneri palota. Ez az ászló, hogy ott a zászlója a melyik? Ott fent? Na, közben megtudtuk itt, hogy az ott Korcsula hivatalos zászlója ott lóg fent. Most, ahogy itt nézem a térképet, lehet, hogy az előbb hülyeséget mondtam, és az ott a Városi Múzeum, és akkor ez lenne az Árneri palota. Itt vele szembe itt a Szent Márk katedrális, de ide nem megyünk be, mert a kamera is ki van tiltva, meg az én rövid nadrágom is. De azért megpróbálom mindenkintől legalább megmutatni. A tornyot mutattam már messziről, van egy nagy óra is. Meg ott alatta, nem tudom, az valami holdnaptár lenne. Na mindegy. Fent van egy nagy rózsaablak, és akkor itt a bejárat a két oroszlánnal, meg valami püspökkel, gondolom Szent Márkkal. Ott a közepén a bejárat fölött. Itt van még egy kis kápolna, aminek szintén nem tudom a nevét. És akkor itt Marco Polo utazásairól van egy térkép. Itt látszik a Velencéből az útja, Korcsulán keresztül keletre. Később ugye ez alapján csinálták az első útleírásokat, meg térképeket, amit Marco Polo elmesélt a raptársának a börtönben az utazásai során, ugyanis valami tengeri csatában Velence, meg nem tudom még, melyik ország között, vagy város között rabságba esett, aztán a raptársának mesélt el az utazásait, és ő adta ki ezt később könyv formájában. Állítólag volt itt háza Korcsulán is, hát valahol itt kellene talán lenni, de majd mindjárt megkeressük. Itt az Ulice de Polo, ami de Polo utca, és akkor tulajdonképpen elvileg azt hiszem az a ház ott fönt, amin a lépcső megy fölfelé. Ennek a falnak a másik oldalán volt kitéve az előbbi nagy molinó. Ja, itt, igen, ki is van rakva. Marco Polo háza, hát én úgy tudom, hogy ez belépős, úgyhogy egyelőre kihagyjuk, de gondoltam, minden megmutatom. Itt ugye ki lehet menni a, hát egész a várfalra, itt jobbra van a Minden Szentek torony, és akkor itt balra mentünk mi el körbe, de arra már nem megyünk, hanem még egy kicsit lesétálunk itt jobbra. Ez meg valami elhagyott ház. Csodálkozom rajta, hogy itt a belváros közepén hagyják ezt így le pukkanni, és nem újítják fel. Itt van egyébként a bejárat, 20 kunába kerül a belépőjegy a Marco Polo Múzeumba. Ott látszik a dómnak a tornya. Itt meg gondolom Marco Polo. Ott lent az utca végén a félköréves torony látszik, úgyhogy úgy döntöttünk, hogy inkább erre megyünk. Ez valahogy szebbnek néz ki ez az utca.
Egyébként maga a város elég kicsike, mármint az óváros. Gyorsan be lehet járni. De na, ha valaki biciklivel jön, akkor azt érdemes kint hagyni, mert vannak benne ilyen lépcsős részek bőven, csak úgy, mint például Dubrovnikban. És itt is van egy lepukkant ház. Pedig ez is elég impozánsan néz ki azért így. Szép faragott ablakkövek. Meg jót tesz neki ez a kis zöldség. Ez pedig mi? Ez mandarin? Csak még nincs megélve? Megérve? Citrom, inkább olyan mandarin. Narancsnak kicsi. Olyan mandarin méretű, de citromszíne van. De valószínűleg azért, mert még nincs megérve, és ott van rajta egy olajos rongy is felhajtva. Vannak itt azért bőven ilyen elpusztult épületek, vagyis inkább úgy mondom lepusztult épületek, mint ez is. Na mindegy, ez is hangulatos azért. De kicsit pucba vághatnák a városnak ezt a részét is. Majdnem felsétáltam ide is, de rájöttem, hogy ez egy ilyen magánlakásnak az udvara lehet. Úgyhogy ezt most kihagyom, mielőtt kikergetnek innen minket. Ott van az a kis híd, ami összeköti a... melyik torony, az nem jut eszembe a neve. Na mindegy, ami összeköti a tornyot, kintről mutattam a... óvárossal. És én fel is sétálok itt a lépcsőjén, bekukkantok, hogy mi van itt. Hát egy nagy kerekasztal. Pár lőréssel, meg két kis szekrénye. Meg innen egy jó kis kilátás. Az éppen befutó jaktszerű képződményre ott a tengeren. Van itt egy kis erkély. Kijövök ide, innen talán jobb rálátás van a kikötőre. Hát, mondjuk olyan nagyon nem látni el sem erre, de mármint a kikötőre, de arra felé szépen kilátni. És már itt is vagyunk a tengeri kapunál. Béci meg már közben lehet, hogy elunja itt magát. Ugyanis a hűvös is elment innen. Amíg Béci is megnézi a belvárost, addig én itt leültem az árnyékba. Bicikliket őrzem. És közben megmutatom itt a város térképét, már az előbb mutattam egy pillanatra, de ugye ott a kikötő vége ez. És akkor hát én valahol most itt ülök bent. Az előbb ugye itt indultunk el körbe, mutattam itt a nagy és kis grófi tornyot. És akkor itt jöttünk fel a főbejáraton, a nagy revelin, kis revelin. Itt a, talán ez a Hómadonna, Kápolna városháza, főutca, itt a Dóm tér, ugye itt a Dóm. Itt mutattam azt a templomot, amiben az alján azok a fedőkövek voltak. A Városi Múzeum, akkor ezek szerint ez az Árneri palota, ha minden igaz. Aztán ugye itt van az a másik kápolna, Szveti Petra. Mindegy, nem tudom magyarul mi lenne. Itt volt kifeszítve az a Marco Polós molinó, és akkor itt jöttünk körbe. Itt lehet bemenni a Marco Polo házhoz. Aztán pedig hát valamelyik utcán itt lejöttünk balra. Ugye a Kanalevics valamint Kanalevics torony. Ugye erre mentem fel, ott mutattam, hogy ez a kerek asztal volt. És akkor hát innen meg egyenesen itt visszajöttünk. Itt valamelyik teraszról még ki is néztem, és akkor itt le a kikötői lépcsőn. Ezt egyébként itt Barbarigó vagy Bokár bástyának is nevezik, ugyanis Barbarigó Velencei Dózsa idejében építették. Ez a Kanalevics mostani neve, ez meg valami horvát költőről, ezt meg valami horvát költőről kapta, aki ott élt.
pontosan nem tudom, valamelyik mellette lévő házban. Ezt csak azért mondtam most el, mert kavarodás van itt a nevekkel. De a térkép nem úgy mutatja, hogy én mondtam, mikor jöttünk körbe, mármint nem azon a néven, úgyhogy csak azért mondtam, hogy a kavarodás elkerülése véget. Most érkezett meg megint az a hajó, amiről egy jó fél órája leszállt az a nagy tömeg, úgyhogy ez valami menetrend szerinti járat lehet talán. Nekem meg megint sikerült magam összekenni olajra. Most pedig megindulunk itt nyugatra a part mentén. Megnézzük a fürdőhelyeket. Mutatok még egy utolsó snittet az óvárosról. Innen talán jól átlátható az egész. És arra felé fogunk tovább menni, ott a pálmafák alatt a parton. Nem tudom, mi ez az épület, de jól néz ki ezekkel az angyalos szobrokkal. Újabb névtelen templom a gyűjteménybe. Nyomó fecskével. És innen kezd ki jó kilátás lenni az öbölre. Látszik lent a partvonala. Igen, jó innen a kilátás. Megálltunk itt egy visszapillantás erejéig. És azt beszélgettük éppen, hogy mi lehet itt ez a betonlap, ami ide fel van állítva. Na, mindjárt kiderül. Ugyanis lemegyek erre a betonmólóra, és akkor innen talán fog látni. Közben felépítem itt a utunkat. Ugye Jóváros nem látszik, arra van bent ott a templom mögött az öböl részben. És itt jött az utunk, ugye ezt a templomot mutattam is. Itt jött körbe. És akkor most már kiderült, hogy mi van a betonlapon. Egy fejtetejére állított nagy vasmacska. Innen meg tudom mutatni az elmúlt két napunkat is. Ugye, ha... Hát valahol ott van a Rebics. Így most nem tudom eldönteni. Mindegy, valószínűleg a nagy része nem is látszik arra felé. És ha ott felnézünk, oda, ugye ott van az a kolostor, templom együttes, ahová felmentünk. Ott a kép jobb alsó sarkában még az a kis pavilon is látszik, ahol az öreg ült. És akkor itt jöttünk ugye tovább a part mentén, és ott a sziget végénél, ott, hát én most kijelzőn nem látom, de valahol ott volt a kis kápolna, ahonnan elindult az út. Ott a sziklába vájva elég jól látszik a nyomvonala is. Azt mondja, hogy hol is? Hát valahol ott volt a fordulópont. Ott álltam meg videózni, és ott van szerintem a kis őrbódó is látszik. Ez itt Medvinyak település. A nevét az egykor itt a öbölben élő fókákról kapta, amiknek mára már se híre, se hanva. Egyébként egész kis település, itt már vége is van. Egész friss ez az aszfalt, amin haladunk. Hát pont idáig tartott, de még elég intenzíven lehetett érezni az aszfalt szagot. És pár száz méter elteltével jön is a következő település, Zrnovska Banya. Hát ez milyen meglepő, szintén az öbölről kapta a nevét. Milyen szép színe van a tengernek. Ugyanis a banya az ilyen fürdőt jelent, majd itt lesz mindjárt. Mutatom az öblöt. Ez lenne az itt jobbra mellettünk, és ott látszik, hogy jó pár darab új szálloda épült ott fent a domboldalban. Viszonylag szélvédett és csendes az öböl vize, ezért szeretnek itt éjszakára kikötni a hajók.
Ott van a bejárata az öbölnek, csak nem tudom a széltől mi hallatszik. Megálltam egy pillanatra, inkább innen kell bemutatni, mert menet közben lehet, hogy nagy szél van. Szóval itt az öböl egyik oldala, ott a másik, és akkor gyakorlatilag ott azon a keskeny részen lehet bejönni. Éppen ezért viszonylag szélvédett, bár most onnan szerintem befúj kicsit a szél abból az irányból. Legalábbis a nyílt tengerhez képest. Itt meg szerintem utolértük az útépítőket. Igen, talán egy pillanatra látszott az öböl másik ága is. Nem sok belátás van. Itt meg ilyen bagikat lehet bérelni, ahogy nézem. Azt hiszem a 70-es években kezdtek itt el építkezni, itt a közeli Zrnovo település. Mindegy, itt volt az elágazás szerintem egy kilométerrel hátrébb. Szóval a közeli Zrnovo településről, vagy település lakói, és onnan kapta a fürdő. Ilyen fürdővárosa lett van annak tulajdonképpen, mára inkább Korcsula külvárosa. És itt inkább csak nyaralók vannak, vagy voltak. Ma ilyen fürdős napot terveztünk, de a felhőket elnézve nem biztos, hogy ez a mai nap lesz a legjobb. Nem semmi pecók épülnek itt is. Na, erre felé itt ilyen kicsit nehezebben megközelíthető strandok vannak, de itt jobb oldalt van valami csobbanó hely. Megnézzük, bár az időjárás nem éppen kedvező. Hát nem néz ki túl jónak, úgyhogy inkább ezt kihagyjuk. Menjünk tovább. Ott a szemközti tetőn egy pillanatra talán látszott. Valami fajta ültetvény van. Mármint valami gyümölcsös vagy ilyesmi. Ott is kőfalak mindenhol. Mármint ilyen kőkerítések. Mondjuk azt nem tudom, minek építették oda a gaz közepébe. Bár lehet, hogy még akkor nem volt gaz, mikor oda épültek. Ott lent is van valami, én nem látom, de talán a kamerát ki tudtam annyira nyújtani, hogy belásson. Mutatom itt a bal oldalt, hát ez is inkább ilyen lakóház. Nem annyira puccos, mint akik rá vannak építkezve a turizmusra. Most gurulunk be Knezába. Hát ez tulajdonképpen csak egy sorház itt az öböl partján. Itt lehet felvenni Puknat felé. És elvileg van itt egy strand, megnézzük. Mondjuk eddig ez a partvonal nem kimondottan nyűgözött le. Mondjuk látszik, hogy kezdenek építkezni, meg ilyenek, de sok lepukkant ház is van, meg az összkép valahogy nekem nem olyan megnyerő. Mondjuk az tény, hogy ez a borús idő is sokat ront az összképen. Ha nem tévedek, ez lenne itt a strandrész. És ez a szemétkupac sem emeli éppen a strand színvonalát. Ha már itt vagyok, akkor csinálok egy videót itt az öbölről. Ott a kis és a nagy Kneza sziget. És innen szoktak csónakversenyeket rendezni. Egészen Korcsuláig mennek ilyen kis Neretva folyón használatos csónakokkal. Evezős csónakokkal. Nem tudom, hogy olyan körülbelül másfél óra alatt érnek le. Talán valamikor június végén szokták a versenyt rendezni, és akkor mutatom, ott jött le éppen egy autó, látszott. Itt a másik irányból azt az utat, ahol tegnap mentem fel. Ott látszik, elég meredek, látszik innen is. Ott megy a nyomvonal, hát valahol talán ott fordul, nem látom pontosan. Viszont közben elkezdett petyeregni az eső, úgyhogy lehet lassan el kellene indulnunk.
úgy döntöttünk, hogy mégis jövünk még egy kicsit tovább, itt a következő településig, Racsistjéig. Megnézzük ott az öblöt. Aztán majd valószínűleg visszafordulunk, mert onnan már csak ilyen makadámút megy tovább, hogyha jól tudom. Meg hát az őszintén megmondva, annyira nem tetszik ez a rész. Itt lehet a helyi focipálya. Ez meg szerintem Szent Balázs, ahogy éppen megfékezi a villámokat a tengeren. Itt meg van egy felirat, amit nem tudok elolvasni. Ez meg valószínűleg valami fociklubnak az emblémája. Hát ott van bent ilyen betonos pálya. Mindjárt bekanyarodok oda. Megnézem. Nézzük meg, milyen itt a helyi sportélet. Hát, azért erre a pályára inkább nem mondok semmit. Azért a mi stadionjaink, azok azért kicsit ott vannak ehhez képest. Még szurkoló lányok is vannak felfestve, azt meg már kicenzúrázták, úgy látom. Itt van a temető egy kis kápolnával a közepén. Gondoltam, besétálok már vetni erre is egy pillantást. Ilyen egy horvát sírkert. Vannak itt nagyon szép síremlékek is. Mondjuk gondolom nagyobb hagyománya van itt a kőfaragásnak, mint nálunk. Hiszen itt nagyjából csak ez van. Mármint, hogy kő. Olyan hangulatos kis temető, hogyha szabad így fogalmaznom. Bár az igazat megvalva, itt se jobb meghalni, mint máshol. Úgy látom, mintha a hegyoldalon ott fönt olyan lépcsőzetes teraszok lennének oda beválva. De nem, azok is ilyen kőfalaknak tűnnek. Ott, de pillanat, mindjárt megkeresem. Ott. Ott is vannak belőle. Hát ilyen, vagy ilyen támfalak kőből, vagy csak olyan kőkerítések, amik itt lent is látszanak sok helyen. Ilyen messziről, hoppá, még ott. Ott is van belőle egész sok. Hát nem tudom. Egészen beépítették ott a hegyoldalt. Innen szabad szemmel nem igazán lehetett látni. Gondoltam, megmutatom. Közelebbről úgy érdekességképpen. Itt meg teljesen testközelből mutatom őket. Gurulunk befelé a tengeröbölbe. Itt valami szocialista emlékmű volt, ha jól láttam, hirtelen. Itt pedig tőlem jobbra maga a város. Ott balra a Szent Miklós templom. 1902-ben épült, itt pedig előttem a Szent Balázs kis barokk lodzsa látható. Ez a város már jobban néz ki, mint a többi. Itt egy hangulatos kis tengeri kövület, vagy kőgyűjtemény kiállítás, illetve itt is van egy pofás kis kreáció, gondolom a tengerből begyűjtött dolgokból.
Nem magas cipőben vagyok, sokkal magasabb a kerékpár. Még jó. Kis havacskát. Mennyi kagylóhéj van ott lent az alján, nem? Nem látom, hogy a vízipőben. Igen. Tök jó, hogy erre eljöttünk, mert ez a település tetszik. Itt pedig valaki valamikor leejtett egy kulcsot, aztán jól beletaposták a betonba. Főleg a halászatból értek itt a helyiek. Annak idején egy 40 flottából álló ilyen, vagyis hát egy 40 hajóból álló flottájuk volt, ilyen két árbócos vitorlás hajók voltak ezek. A helyiek csak Trabakulának hívták őket, de aztán ugye a gőzhajók megjelenésével, meg a modernizációval ezek a hajók már eltűntek. Most már nem lehet velük találkozni. Csak ezek vannak itt. Úgy látom, van itt kirakva egy térkép is. Meg skubizom közelebbről. Hopp. Erről jöttünk itt az úton. Ugye itt volt az a szemetes fürdőhely. Kis Kneza, Nagy Kneza sziget. Ugye itt mondtam, hogy innen indul a evezőcsónakos verseny. És akkor most pedig itt vagyunk. Mondjuk segítenek is ezzel a kis információs bigyulával. És akkor még valószínűleg itt a parton tovább megyünk, megnézzük ezeket a fürdőhelyeket, hogy milyenek. Itt pedig látszik a Szveti Iván kápolna is, ugye ahol tegnap voltunk, aminek nem tudtam a nevét. Onnan mutattam ugye a Pelje-Sácfélsziget végét, ami valahol itt van, csak már ezen a térképen nem látszik. És akkor szerintem onnan látszott jól a két sziget is, a Kis és a Nagy Kneza. Lehet, hogy akkor nem említettem, de ott van a felvételeken. Kigurulunk ide a múló végére egy körpanoráma erejéig. Innen ugyanis elég jól körbe lehet nézni. Ugye ott gurultunk le valahol, az út alja látszik. Aztán ott a Szent Miklós templom. Ott mellette a Szent Balázs. És akkor ott volt, hát innen most nem látom, ja, de látom, ott volt az a kis, egy pillanat, ott, az a kis kőbemutató, tőle ott balra, de most nem igen látni be a másik kis összeállítás, és akkor itt jöttünk körbe. Ahol rázumolok, akkor ott az előző térkép. És arra fogunk ott tovább menni. Tegnap pedig ott voltam Lovistében. Hát próbálom mutatni. Innen nem teljesen látszik, de ott, ahol azok az árbócok állnak, valahol ott van a város. Ugye itt van a félsziget vége. Ott mutattam tegnap azt a sok lehorgonyzott vitorlást, ahol a koktát is megkóstoltam. Ezt meg tudom mutatni térképen is. Ugye most itt vagyunk Racsistjénél, és akkor ott van Lóiste. Ott meg szerintem az a hajó forgolódik éppen, amit Korcsula óvárosánál láttunk kikötve. És mutatom, ott is van egy hasonló bárka. Látszik, hogy milyen jó sündisznós itt alattunk a víz. Azok a fekete pöttyök, azok mind sünik. Ebből pedig az következik, hogy a vízminősége kiváló. Azt nézem, hogy itt csak úgy egymásra vannak pakolva a kövek mindenféle kötőanyag nélkül. Hogy marad ez így egybe? Biztos jól összepakolgatták. Mármint, hogy egy nagyobb szél vagy ilyesmi, hogy nem kezdi meg. Itt meg most be kell rakni hegymenetbe a biciklit. Ugyanis kezdődik egy kis emelkedő. Villa Love.
Nem akarom tudni, mi lehet ez. Itt lehet választani, hogy melyik plázsra megyünk. Ezt a vaját választjuk. Na, kutyuska, támadni fogsz? Nem úgy nézel ki. Ide már nem jutott kő, úgyhogy itt fából rakták a kerítést. A kő csak idáig volt elég. De itt sincs közte. Hát lehet, hogy itt ott van valami. De a nagy részénél nem látok semmilyen kötőanyagot. Ott is. Milyen kerítéseket építgettek ezek, de milyen vastag. Több mint egy méter széles. Elszórakozhattak vele itt, mire felpakolázták a követ. De még az semmi. Ott fent azok a kövek. Ott mennyit pakolázhattak, mutatom, mindjárt ráközelítek. De azt nézem, hogy egyébként egész jó állapotban vannak. Ott meg mintha valami út menne fel közöttük. Amennyire látom innen a kamera kijelzőjén. Jó sok van belőle. Jó nagy kőtenger. Faszán néz ki. Még akkor is, ha volt ott fent kő, akkor is csak egy helyre kellett hurcolni ezeket. Azért az se kis munka. Amerre elnézünk, mindenhol beépítve ilyen kőkerítéssel az egész kóceráj. Ott meg még valami nagyobb kő, bucka is van. Ott is amúgy befelé mindenhol. Itt a fák alatt. Hát azért ez rengeteg kő itt összehordani. Arra, amire ott rázumoltam az előbb, az csak egy része volt, mert arra felé, azon a hegyen is vannak ilyenek. Itt ilyen, meg ilyen gyalogutak is mennek itt a tetején. Itt pedig már nem sokára ott lesz a beach. A fürdő ott van lent, innen még azért kellene menni elég sokat. Az előbb láttam ott úszni valakiket. Na mindegy, szóval valószínűleg kihagyjuk, mert idáig vezetett aszfaltos út, innen pedig még ilyen köves részen kellene letolni a biciklit. De ahogy nézem, mások se vitték le. Mindjárt mutatom. Ott is parkol egy bringa, meg még itt beljebb jobbra is parkoltak, úgyhogy nem biztos, hogy kerékpáros barát lejárat. Úgyhogy megyünk vissza. Nem ez a mai lesz a strandnapunk, úgy érzem. Mondjuk biciklitúrás nap se lesz. 25 kilométerrel meg 250 szinttel. Ez ilyen kőfalas nap lesz. Itt milyen faszak is kőkert épül. Itt meg egy polipgarázdálkodik ezen a kövön. Mutatok csikóhalat, meg sellőt, meg egy nagységű oroszlánt. Hangulatos itt tekerni. Brekegnek ezek a faszomizék. Szöcskék vagy mi a tököm ez. Meg olyan jó hűvös volt. De csak ez a rész volt az. Itt már kezdődik a szeles rész. Persze itt is hűvös van, csak nem olyan hangulatos hűvös. 3,5 kilométer hosszan nyuszi veszély. Nem tudtam, hogy ilyen tábla is van. Mi lesz a következő csiga veszély? Jó, mondjuk tény, hogy a nyúl is lebírjám bontani az autó elejét, hogyha telibe vágja valaki. Itt a bárpultnál betolunk egy italt. Csak hogy kicsit hidratáljuk magunkat. Elkezdett cseperegni az eső. Itt lehet elmenni Pupnat felé. Hát reméljük, hogy jobban nem kezd rá. Mondjuk nincsenek olyan igazi esőfelhők fölöttünk, de sose lehet tudni. Vannak még itt ilyen házkezdemények is.
az előbb volt itt baloldalt egy ilyen lepukkant állapotban lévő, már régóta abban maradt az építés, ilyen félkész állapotban, és a csekkek meg a levelek azok meg csak így le voltak rakva az út szélére az egyik nagy kő alá. Volt már ott vagy 5-6 darab. Hát gondolom a postás nem talált postaládát, cím már lehet meg van adva oda, aztán ott hagyta a kő alatt. Az előbb egy pár pillanatra elkezdett sűrűbben esni az eső, de én apró cseppekben, kis hűsítőnek jó volt, de most már megint kisütött a nap. Megálltunk itt a kisboltnál, nézünk valamit, hát ha itt van valami péksüti. Egyébként 35,5 km eddig 350 szinttel a mai teljesítményünk, már amennyi teljesítménynek lehet ezt nevezni. Úgy látom, a bagikra van kereslet, ugyanis már csak ez az egy áll itt pink kulcstartóval. Itt meg éppen most aszfaltoznak, ha jól látom. Hoppá, kapkodjuk felfelé a köveket rendesen. Itt. Marci gumiáról repkednek ide. Fejem vágott vagy három. Majd kicsit meg kell takarítanom a lencsét is, mert úgy látom, hogy pár esőcsepp rászáradt. Megtörölgettem egy rongydalabbal, de még mindig nem az igazi. Jó lett volna magammal hozni egy lenszpent, azzal sokkal jobb munkát lehetett volna végezni. Délelőtt arról jöttünk, de most rövidítünk itt ezen az úton felfelé. Ezek itt az út szélén pihentetik az alu meg a részkábeleket, csak így lerakva. Hát nálunk ezt egy este alatt felszabdalnák olyan méretre, hogy szállítható legyen. Itt meg hozzá se nyúlnak. Visszaértünk Korcsulába. Hát most így a borús időnek köszönhetően kicsit nyomottabb képet mutat. BC-kbe mentek ide vásárolni, én meg addig megmutatom itt a térképet. Ugye itt vagyunk most, és akkor a cél az itt Lombarda felé eljönni. Mutatom itt a lenti térképen. Hát ugye itt volt az elágazás, ahol a komphoz le lehet jönni, és akkor erre tovább itt Lombarda felé. Itt meg tudom mutatni az egész utunkat végül is. Komkikötő, itt bejöttünk, megkerültük az óváros, szétnéztünk, és akkor itt jöttünk le végig. Medvinyák, Sánovszkabánya, aztán itt jöttünk tovább, a kis meg a nagy Kneza-sziget, és akkor Racsiscse. És akkor jöttünk tovább egész, hát ide jöttünk el valahol eddig a strandig, ahova végül nem mentünk le. Innen lehetett látni ezeket a letöréseket, meg itt voltak azok a kőkerítések, amire rázumoltam. Hát ebben a boltban se volt semmi értelmes, úgyhogy megyünk, megeszünk egy hamburgert. Itt ebben, itt van egy hamburgerező. BC-kbe mentek megvenni a hamburgereket, én meg addig elnézelődök itt ebben a parkban. Az a helyzet, hogy nem jártunk szerencsével, ugyanis ez a hamburgeres pékség, vagy nem tudom mi az, az nincs nyitva egyáltalán. Végül csak sikerült hamburgert szerezni. Jó étvágyat! Nagyjából 4:45 van, meg volt a kaja. BC-ék visszamentek fürdeni, én pedig elnézek Lombarda környékére. Csak muszáj egy kicsit lejjebb váltanom itt az emelkedőn. Itt teli gyomorral nem esik olyan jól a mászás, pláne hogy közben még pofázok is. Még jó, hogy nem kellett magasra jönni. Bejöttem már ide a helikopter leszállóhoz húgyantani egyet, ugyanis már kissé szorított a helyzet.
vagy inkább úgy mondom, hogy feszített. De most már megoldódott, és akkor itt kanyarodok is jobbra Lumbarda felé. Az út egész jól járható itt a két település között. Sőt, még egy ilyen szélesebb járda is van, lehet, hogy ez bicikli út lenne. Fel is cuppanok ide. Egészen friss építésnek tűnik. Bal oldalt egy ilyen kisebb, laposabb terület van. Gondolom zöldségnövény termesztésre használják, ahogy így nézegetem ott a kerteket. És egészen fasz a pihenőket is kiépítettek itt, szemetessel meg minden. Le is ülök ide egy pillanatra inni egyet. Ugyanis a hamburgerre megszomjaztam. Gyorsan rápillantok a térképre is. Itt van Korcsula óvárosa, ugye itt lent Lumbarda. Én meg valahol itt lehetek félúton, ahol ez a rész van, amit mutattam, azok a kertszerűségek. Eddig az összes biciklis lent ment az úton, akivel találkoztam. Lehet, hogy ez járda, de mindegy, egy gyalogos se láttam még itt ma, úgyhogy most befoglalom én. És már meg is érkeztem. Na hát lehet itt pár felé menni. Gyorsan vágok egy fordulót, ugyanis itt lehet lemenni jobbra, Wörnik sziget felé, legalábbis a tábla szerint. A kutya meg itt ülik. Mondjuk a szigetre nem fogok bemenni, ahhoz vízibicikli kellene, de hát ha lesz valami jó kilátás. Jobbra már van. Mivel mára már különösebb célom nincs, úgyhogy ráérek itt bolyongani össze-vissza, kicsit felfedezni a környéket. Megálltam itt egy körültekintés erejéig. Hát igazából nem tudom még magam belőni nagyon, de ha minden igaz, akkor az a sziget lenne ott Örnik. Gondolom én. Ott van egy kis sziget a hajó orra mögött. Mutatom ezt a jaktot is. És akkor elvileg most valahol ott kellene lenni Planjak szigetének. Talán. De ez még így nem tuti, csak most innen, ahogy így szétnézek, talán arra következtetek, de majd még megyek egy kicsit tovább, és akkor, ha tudom, pontosítom. Ott a háttérben megmutatnám ugye a Svetília vonulatai, vagyis hát nem tudom, hogy az a rész már ott a Svetília-e, de minden esetre a Pelyesát félsziget. Tekerek még tovább, ameddig lehet, és akkor majd meglátom, hova lyukadok ki. Arrafelé is jó ám a kilátás. Úgy látom, eddig tartott az út, innen valami köves megy tovább, amit én már nem akarok abszolválni, úgyhogy meg is fordulok. Az előbb szerintem hülyeséget mondtam, ugyanis az lehet ott a háttérben Badia, ott van rajta a kolostor, vagy monostor, vagy nem is tudom már mi az, és az lehet ott a Planjak, akkor meg ennek kellene itt a Wörniknek lenni, ha jól gondolom. Amit meg az előbb én levörni kezdtem, az meg még Lumbarda része lehet ott a szárazföld vége. Úgy gondolom én. Szóval az előbb jó nagy hülyeséget mondtam, persze, az is lehet, hogy most is azt mondom. Nem igazán tudom én belőni innen a szigeteket. Mindezt csak abból gondolom, hogy ugye Planjak és Wörnik között van egy kis sziget a térképen, az pedig szerintem ott az lehet.
mutatom gyorsan térképen is, szóval Badia, Planjak, Vörnik, és itt van közötte ez a kis sziget, amit ott mutattam az előbb a hajó orra felé. De amúgy meg teljesen mindegy, hogyha majd találok valami olyan helyet, ahonnan rálátni az összes szigetre, akkor szépen kiválogatom őket egyesével. Itt aztán kuruttyol a szöcske. Mindjárt átficcenek oda a másik oldalra. És akkor szerintem nem megyek itt egyenesen, hanem megint elkanyarodok balra. És megnézem itt is a partot. Innen látszik az a rész, ahol az előbb mentem, ott végig. Na, itt nem semmi kis emelkedő kezdődött. Le is kellett szállnom, mert hirtelen nem számoltam rá. Nem bírtam visszaváltani. Egy kicsit rosszul esett így legnagyobb sebességfokozatban, de viszont egész szépen szét látni innen. Vannak itt is hangulatos utcácskák, apartmanok, és igazából nem tudom, hogy hova tartok most. Az Zsák utca, úgyhogy megyek erre, de majd kikötök valahol. Jaj, arra nem megyek. Ugyanis ez egy magánház udvara volt, de úgy látom, hogy erre sem, mert körülbelül eddig tartott a buli. Úgyhogy megyek, keresek magamnak valami másik útvonalat. Itt is van valamiféle kis goszpalurcka. Mindjárt visszafordulok és megnézem közelebbről az elmaradhatatlan kőrakások. Ott. Gospalúcska. Vagy fogalmam sincs, hogy kell kimondani. 1922-es kis kápolna. A magyar nevét nem tudom, úgyhogy senki ne kérdezze meg. De mutatok egy felvételt a belsejéről. Az egész ilyen lyukacsos tengeri mészkőből van kirakva. De egyébként itt a külseje is szépen néz ki. Szerintem már említettem párszor, de ha esetleg nem tettem volna, gondolom az eddigiekből akkor is rá lehetett már jönni. Közben mutatom ezt a templomot, hogy a mostani túra az nem igazán teljesítménytúra, hanem ilyen nézelődős kolbászolás. De mondjuk az eddigi túráink se voltak azok. Mármint teljesítménytúrák. Mutatom ott a kikötőt, meg arra visszafelé, ott azt a partrészt. Ez itt már olyan belvárosias rész. Szerintem ez lehet a központ. Na meg főleg ez itt. Mutatok is innen gyorsan egy panorámát. Ott jöttem le az úton. És akkor arra felé van a Beljesácfélsziget. Gondolom ott a háttérben látszanak azok a magas hegyek. Arról könnyű mindig megismerni. És akkor itt a kikötői rész. Ez egy ilyen 1200 fős kisváros. Nagyjából 7 kilométerre van Korcsula óvárosától. És hát látszik, hogy talán itt vannak legjobban berendezkedve a turistákra, meg a mármint ezekre a fürdőzős turistákra. Ott is van egy nagyobb strand. És
Itt vannak ezek a kis szigetek is, amikből már párat ugye mutogattam. Ezek a Skói szigetek gyűjtő néven. De én most ezeket nem fogom egyesével megnevezni, mert egyrészt nem nagyon látom be innen, meg nem nagyon tudom őket beazonosítani. És úgy látom, hogy tovább se fogok menni, itt lesz a megálló, a vég állomása ennek a letérőnek. Minden esetre itt megállok egy pillanatra. Ups. Egy gyors körbefordulásra a teljesség igénye nélkül. Ugye, picit ráközelítek. Ott az a part szakasz, ahol először mentem be. Szerintem valahol parking. És itt vannak. Közben figyelnem kell, hogy bele ne lépjek itt, mert itt járkálok a szélén. Szóval ott van Odát Borevics. Kicsit fúj a szél, de meg a kezemben a kamera, lehet, hogy nem is hallani semmit. És akkor itt vannak még a szigetek további tagjai. Ott is, amit most így nem tudok beazonosítani. De tervben van, hogy felmegyek, vagy felmegyünk oda. És onnan majd egész jó rálátás lesz itt az egész szigetvilágra. És mutatom még, hogy ott is megy tovább valami sétány, de nem biztos, hogy az biciklivel járható. És ott a falnál nem tudom, hogy hogy lehet átmenni. Ott fent, mintha végig olajfák lennének, innen úgy tűnik. Majd megnézem a közelebbére, és ott pedig megy fel egy lépcső, szerintem látszik. Természetesen én azt is ki fogom hagyni, mert biciklivel nem annyira élvezett. És ott látszik egy templomnak a tornya, amiről nem tudom, hogy milyen templom, és hogy milyen neve. De egész szépen kivehető a harangtorony. Na hát arra sem megyek, mert nem csak, hogy itt van pár lépcső, de ahogy láttam, ott a sétányon is van még, hanem inkább megpróbálok kitekerni a sziget legvégére. Egész hangulatos kis fákkal, meg kőfallal szegélyezett út van itt. Szőlőültetvények is vannak itt. Jobb oldalt is. Ugyanis Korcsula szigete híres bortermővidék is. Állítólag nagyon jó boraik vannak. Balra ott van az a templom, aminek az előbb mutattam a tornyát. Itt pedig akad még bőven szőlő, amerre nézünk. Itt is van egy kis kápolna. Hát itt elmegyek jobbra. Valószínűleg erre csak szőlők lesznek, de mindegy. Felfedező túrán vagyok. Meglepően jó minőségű utak vannak itt mindenfelé. Itt lent is egy strand van. Nagyjából majdnem el is értem a sziget végéhez, lehet, hogy út csak eddig vezet. Egyébként ott van egy homokos strand végig, és ott jött le az út. Innen már viszonylag nyílt tenger jön. Hát nem tudom éppen merre látni. Ott van egy pár hajó, ott egy vitorlás, és úgy látom. És az előbb néztem, mindjárt próbálom megkeresni. Ott a távolban van egy kis sziget, rajta valami épülettel. Még az is lehet, hogy ez a lánytestvérek közül a nővér, a Sestrica szigetek közül, ugye a nagyobbik. Teszek még itt egy kis kitérőt felfelé, talán itt lesz a sziget vége. Majd mindjárt meglátjuk. Itt lent is van egy hangulatos kis öböl.
innen elkanyarodott az út fölfelé, ugye körülbelül ott volt az öböl, amit az előbb mutattam, és akkor így jött fel itt az út, itt meg elfordultam ebbe az irányba, és tekerek még fölfelé picit. Egy ilyen 7-10% közötti emelkedőn jövök fölfelé, forgalom semmi, viszont tükör aszfalt. És nagyon erős a gyanúm, hogy ebbe az irányba már nem lesz több kilátásom, úgyhogy gyorsan egy fél panoráma, ott a tenger előtte meg a szép zöld növényzet. Éppen most érek fel a hágóra, mondjuk kicsit pofátlanság ezt mondani így 50 méterrel a tengerszint fölött, de mindegy. Lőttem már innen egy fotót, mert nagyon szép keretet ad ez a zöld növényzet a tengernek ott a háttérben. És mutatom akkor itt is az elhagyhatatlan kőfalakat. És már gurulok is lefelé. Jobbra van egy kis kilátás. Elindult itt felfelé egy másik utacska, hát bepróbálkozok ezen is. Csak meg kellett állnom megint, ugyanis innen nagyon jó kilátás van arra a városrészre, amit már az előbb is próbáltam megmutatni. Ugye ott van az a templom, amit lent is mutattam a felvételen, ott jöttem el mellette, igaz, nem túl közel, nem biztos, hogy annyira látszott. Illetve, ha egy pillanat kicsit helyezkedek, ha itt legugolok, akkor ott félig a gaz takarásában látszik egy kis sziget, amit most én innen meg se próbálok beazonosítani, ugyanis, jaj, innen a fák közül nem biztos, hogy sikeresen meg tudnám tenni. De talán a látvány a kár pótolta nevének a hiányáért. Nagyrészt itt is kőkerítések, meg ilyen oliva ültetvények vannak. Valamiféle kis kertek. Valami virág nőtt itt az ágyásokban, de nem tudtam beazonosítani. Fogalmam sincs, hogy hol vagyok. Meg arról se, hogy hová megyek. Össze-vissza ágaznak el ezek az utak, és ilyen kis kőből rakott utacskák is mennek jobbra-balra. Nagyon hangulatos egyébként. Igen, csak megérte ide feljönni, bár nem tudom, hogy fogok innen lekecmeregni. Innen balról jöttem, mentek itt különböző utak arra felé is, szerintem ott középen látszik, ott megy fel a nyomvonala. Hát úgy döntöttem, hogy maradok az aszfaltoson és jövök errefelé. Bár még egyszer mondom, fogalmam sincs, hogy hol vagyok. Mutatom jobbra a kilátást. Most haladtam el a kikötő fölött. Kb. Azzal vagyok egy vonalban. Sikerült találnom egy jó kilátópontot, innen nagyjából belátható az egész délutáni útvonalam. Ugye, ha ráközelítek, akkor ott látszik a kikötő, és onnan jöttem fölfelé itt valahol a házak között, szerintem valahol arrafelé a síkterepen, ott jöttem keresztül valahol fent az ültetvényeken, és akkor valamerre erre, nem tudom pontosan, itt a beton épület fölött, és itt jött le az út, ott parkol a biciklim.
és mutatom az előtte lévő részt is. Ugye, mikor bejöttem a városba, akkor valahol azon a partrészen mentem végig, ott el arra, már az ott nem látszik, mert kitakarja a sziget, illetve aztán bejártam itt a másik oldalát is annak az öbölnek, és akkor úgy jöttem fölfelé a már előzőleg is mutatott részre. Hát elnézést, hogy ennyiszer megállok itt a tájat mutogatni, de nagyon jó kilátópontok vannak, úgyhogy ez van. Most már azért úgy nagyjából visszafelé vettem az irányt. Hoppácska, megállok egy pillanatra, megnézem itt a táblát. Arra van a strand, erre meg Glogovác volt, ahonnan most jöttem le. Nem tudom, hogy mi az, de bicikli, ja, pedestrian, nem tudom, az mit jelent, meg biciklis útvonal. Gondolom gyalogos lenne ott a piktogramból ítélve, fölötte meg ugye arra a strand. Látszik a táblán, hogy arra van lent a centrum, meg amúgy is látszik, de engem viszont érdekel, hogy mi van arra. Áú, bokán vágtam magam a pedállal. Szóval engem érdekel, hogy mi van arra, úgyhogy teszek még egy kitérőt arra felé is. Engem a teljesítmény hajhászás helyett inkább ez a felfedezős biciklizgetés vonz. Az adatokat azokat csak ilyen tájékoztató jelleggel teszem közé. Ha már erről van szó, akkor diktálom is. 56 kilométernél tartok eddig, 584 méter szinttel. Itt újabb eligazító tábla. Arra megy lefelé a biciklis út, de én azért is jövök még följebb. Van itt a semmi közepén egy faszakis házikó is. Mondjuk, hogyha pillanatra visszafordulok, akkor meg lehet érteni, hogy miért. Jó kis, jó a kilátás. Itt néha mennek be ilyen gyalogösvények is, amiről már beszéltem. Biztos azok is szép túra útvonalak lehetnek. Csak hát biciklivel nem túlzottan járhatóak. Vagy legalábbis nem ezzel. Egy ösztelóssal inkább. Nem tudom, hanyadik elágazón vagyok már túl, viszont lassan 7 óra is jó lenne elindulni visszafelé. És úgy látom, itt amúgy is vége van az útnak, ugyanis valami magánterületre megy be. Viszont ha ezt a ledózerolt területet nem vesszük figyelembe, akkor egész jó kilátás nyílik ott a nyílt tengerre. Ott középtájon a nagyobbik nővér, vagyis hát a nagyobbik testvér, ugye? Még egyszer. Ez a sziget, ez mindenhonnan látható. Akárhol néztem ki, még mindig megtaláltam. De lehet, hogy csak azért, mert ezt az egyet tudom beazonosítani. Na, az előbb, mintha láttam volna még másikat is. Aha, ott is van kettő. Hoppa. Kicsit gyors volt az zoomolás. Ott is és ott is. Sőt, még ott is egy harmadik. És mindjárt, akkor a másik irányba volt. Mintha egy hajót is láttam volna. De azt már nem találom. Lehet, hogy kiúszott. Vagy csak így messziről, az is lehet, hogy az a sziget volt, csak hajónak láttam így szabad szemmel a rajta lévő világító torony miatt. Hát itt meg is fordulok, ugyanis itt is kövesre váltott az út. Hoppa, egy pillanat csak. Egy kézzel kicsit csavarja a kormányt. Jó van. Csak sikerült megoldani. És akkor elkezdek visszakurulni. Hogy melyik irányba, azt nem tudom.
Vagyis hát az irányt tudom, csak hogy melyik úton azt nem tudom. Majd amelyik legjobban megfelel az irányomnak. Egyébként itt fent valami szeméttelep volt. Most elvileg jó részt gurulás következik. A teljesen másik útvonalon, mint ahol eddig jártam. És az irányom sem nagyon stimmel, de mindegy. Viszont még az is előfordulhat, hogy valami csoda folytán jó helyen kötök ki. Csak az a probléma, hogy ez az út is teljesen visszafordult abba az irányba, amerről jöttem. Úgyhogy elég kicsi rá az esély. Ugyanis nekem arra kéne menni. Csak abban reménykedek, hogy egyszer majd visszafordul Lombarda felé, mert már elég sokat jöttem rajta. Nem akaródzik majd visszamenni. Ugyanis az alapján, hogy aszfaltozott út, még lehet, hogy a semmibe visz. Azt mondja, hogy sárga biciklis út, itt meg csak simán egy biciklis út tábla, úgyhogy megyek erre. Szóval az alapján ugye, hogy le van aszfaltozva, még nem jelent semmit, mert itt a legutolsó kis utat is leaszfaltozták, ahogy nézem, ami konkrétan a semmibe vezet. De most már legalább jó irányba fordultam, és lefelé megyek. Keringek itt, mint gólyafos a levegőbe, körbe-körbe. Muszáj lesz már megállnom, kicsit hidratálni magam, mert a sok pofázásba kiszáradt a szám. Most beszéltem Bécivel, ők még ott vannak a Korcsula melletti körforgalomnál, ahol azt a kis kápolnát mutattam. Lehet, hogy ők is eljönnek errefelé, aztán még kolbászolunk itt kicsit a környéken. Ez majd kiderül. Itt Lombarda elejénél kötöttem ki. Hát visszagurulok itt egy kicsit. Milyen vörös színű a föld itt a fák között. Így tulajdonképpen kikerültem az egész várost, itt rögtön az elején jöttem ki. Megálltam megint ebben a pihenőben, hogy ugyanaz-e, mint a másik, azt nem tudom, mert van belőle több is itt az út mellett. És betolok egy Summer Edition energiaitalt. Sárga linnye, ananász ízesítésű, nem is rossz. Ez még otthonról jött. Beszéltem megint Béciékkel, volt róla szó, hogy esetleg ők is eljönnek errefelé, de most az a végső verzió, hogy a kompnál találkozunk. Lassan 7:30 lesz. Úgyhogy, hoppá, benyeltem egy bogarat, úgyhogy megyek én is oda. Ott azon az erkélyen olyan fasza kitömött halak, vagy cápák, vagy mik vannak. Az valami karthalra hasonlít, bár a retus egy kicsit el van túlozva, az meg valami cápa félére. Utolértem Béciéket. Mutatom itt az öblöt, a kikötő környékét a lemenő napfényénél. Ott egy csomó vitorlás áll bent, meg mindenféle hajó, főleg ott. Picit közelítek rá. De lassan sietnünk kell, mert ha arra fordulok, akkor ott jön be épp a kompunk. És még jegyet is kellene venni. Na, mondjuk annyira nem kellett kapkodnunk, mert körülbelül innen 50 méterre álltunk a jegybódétól, úgyhogy nagyjából 10 másodperc alatt értünk le. Most csiklik be éppen a komp is. Épp időben érkeztünk, az autók most jönnek le, de mi befofátlankodunk ide az elejére.
Ott a háttérben épp most fut be a Sardinia 1-es. És már fel is pofátlankodtunk az elsők között. Ide a reggeli helyünkre. Most indultunk el. 66,9 az állás. Én megnézem, hogy mire odaérünk. Hú, milyen fordulót vág. Mondom, miért szédülök ennyire, vagy megindultam így jobb oldali irányba. Hát a hajó fordul egy nagyot. Kifordultunk teljesen. Szóval majd megnézem, hogy mennyi a komput. Megint nem kapcsoltam ki a GPS-t. Itt is van biztos valami motor, ami fordítja. Nem hiszem, hogy csak hátul, nem? Ott is ott van az a jel. Nem tudom, mik lennének azok. Az a fordított horog? Vasmacska. Lehet, de oda a másik helyre miért csináltak olyan nagyot? Ez olyan, mintha valami reklám lenne inkább, vagy nem tudom. Ez itt mellettünk a Badia. Ott van a végén a világító torony. Mutatok még hátrafelé egy snittet. Épp most ment mellettünk el az a hajó, ami belepofátlankodott nekem itt a mutatványomba. Na de mindegy. Nem, aha, most jó, hát most megint visszafordul a rohadék. Pedig azt akartam mutatni, hogy ott van előtte. Mindjárt megvárom, míg eldönt, hogy merre akar menni. Szóval, ott mögötte. Pillanat. Ott van mögötte Lombarda kikötője. Azért fordulódott, mert éppen ő is most áll rá oda a múlóra. Csávó ott horgászik a csónakban. Eléggé dobálja azért azt a kis csónakot a tenger, pedig annyira nem hullámzik. Jó, mondjuk vannak kisebb hullámok, annyira nem vészes. Ott a távolban viszont elég körösnek tűnik az idő. Ma hétfő van? Nem, kedd. Kedd? Aha, szerintem igen. És most már teljesen magunk mögött hagyjuk a kikötőt. Közelítünk Orebicshez, ott van előttünk. Ott pedig már megint feltűnt a háttérben a már sokat emlegetett nővérke. Hullámzik itt alattunk rendesen a tenger. Ezek a kötelek meg nem tudom minek lógnak itt. Valószínűleg ezzel kötik ki a hajót oldalirányba. Itt teljesen mellettünk, ahol telenyomja buborékokkal a vizet a hajó, milyen szép világos kék lesz a tenger. Lassú habzás következik. Hátul pedig beindultak a fékező motorok. Wow, milyen hullámzást csinál. Most nyomta rá. Turbófék. Indul az első fordító motor is. Már ha van egyáltalán olyan. Viszont jó nagy buborékokat nyom ki. Mármint úgy értem, hogy vízsugarat vagy mi a tököm. Hát már az előbb nem emlékszem, mennyi volt az állás, most 70,5, ahogy lejöttünk a kompról, úgyhogy ennyi volt a komput rész. Kicsit elszaladt az idő egyébként, mert megálltunk még itt a komp után beszélgetni, ott Korcsulában, amikor hamburgereztünk, akkor a mellettünk ülő asztalnál egy szabadkai házaspár ebédelt éppen, úgyhogy akkor is beszélgettünk velük,
és Marcia Kompon is, meg még itt is megálltunk beszélgetni. Szerintem egy jó fél órát, ha nem többet. Mondták, hogy ha Szabadka felé járunk, akkor keressük meg őket. Most még beugrunk a pékségbe, veszünk kenyeret vacsorára, meg reggelire, és aztán húzunk is vissza az apartmanba. Most a változatosság kedvéért ezt a pékséget próbáljuk ki. Ez a kenyér lesz az áldozatunk estére, meg az a kiflik, vagy azok a kiflik. De az a reggeli lesz? De van még négy virs, meg négy kiflik. Pont össze fog menni. Annyi mustárdunk is nem volt. Zöldség van. Amíg tekerünk itt fölfelé az apartmanhoz, addig beriktálom a mai adatokat. Nem biztos, hogy látszik. Ugyanis nagyon világos a kijelző. Azt mondja, hogy 73,5 km a táv, 740 méter szinte. Mondjuk ebből le kell vonni a komposzt szakaszt, de ugye az csak a távolságra vonatkozik. Ugyanis elvileg tenger szinten halt végig a komp, úgyhogy abba nem kellene beleszólnia. És meg is érkeztünk. Hoppa! Ez a kavics nem esett jól így egy kézzel. Gyorsan feldobom töltőre az aksit, ugyanis ma elfogyasztottam vagy kettőt, vagyis hát az aksikat, mert a másik töltőre is felhajtok egyet, aztán pedig megvacsorázunk. Akartam is mondani. Micsoda? Kamerázzá. Akkor most tessék, fölveszem. Az a helyzet, hogy én ilyenkor sajnálom a kajakészítésre elcseszni az időt, vagy arra, hogy kajára várjak. Úgyhogy ilyenkor általában konzervet eszek. Az a leggyorsabb. Hoppá! Vissza szél mindent. Eléggé felerősödött egyébként. Szerintem látszik. Most már megvolt a vacsora. Közben le is zuhanyoztam. És mutatnám akkor gyorsan a mai útvonalunkat, ugye Orebicsről átjöttünk komppal ide, aztán eltekertünk az óvároshoz, majd itt a part mentén végig, egészen Racsistjéig, itt a Vaja Beach környékére, de ugye ott nem mentünk le, aztán vissza ugyanezen az úton, BC-k ugye itt fürödtek valahol Korcsula mellett, én pedig végigjöttem itt egészen le a partra, valahova ide a nem tudom melyik strand környékére, aztán pedig ezen a részen kóvályogtam itt valahol, de nem tudom pontosan, hogy merre. Szóval ennyi lett volna a mai napom, vagy napunk, és ezzel zárom is a videót, majd holnap folytatjuk.